A Széll-Kálmán terv, nagyszerű terv, egy mondatot tartalmazott, hogy vissza kell állítani a felborult beiskolázási arányokat a közoktatásban. Tudják, mit jelent ez? Hogy egyrészt a 16 éves kor miatt a tanulók mintegy 6-10%-a úgy lép ki a rendszerből, hogy nincs még egy szakmunkás bizonyítványa sem. A megmaradt tanulók körülbelül 50%-a bemegy abba a szakiskolába, ahol, mint mondtam, egy héten 12 óra jut közismereti tantárgyra, és van képük azt állítani, hogy a szakiskolából 2 év alatt el lehet végezni a középiskolát, amikor semmit nem tanul a gyerek. A gyereket nem készítik fel az egy életen át tartott tanulásra. Mindenki tudja, aki egy kicsit is gondolkozik, hogy ma egy tudás 2 évnél hosszabban nem tart. Nem úgy van, mint régen, hogy egy asztalos, egész életében asztalos volt, 2 év után a bejött új eszközöket nem fogja tudni kezelni. Ez a cél. A gyerekek 50%-a menjen szakiskolába, a megmaradt, nem egész 50, de a megmaradtnak a 50%-a, 30%-a menjen szakközépiskolába, amelyik szakirányú felsőoktatásra képesít, és a megmaradt 20%-ból legyen az elit, amelyik kiszolgálja az uralkodó osztályokat. Ezért adták át a gimnáziumok jelentős hányadát az egyházaknak. Képezik ki az egyházak a jövő uralkodó osztályt. Ez a cél. És innentől kezdve persze vissza lehet fogni a felsőoktatási számokat, minél kevesebben érettségiznek, annál kevesebben akarnak belépni a felsőoktatásba.